You were right. Whatever you did back there returned us to our own world. I put your cargo and gear in your private box. You slept for a whole day, you know. Slept like the dead. I'm already back in Capital Knot. Fragile's beach has been coming in handy. Sam, I owe you an apology. Lou was the name you were going to give your own baby if he'd had made it. I should have pieced it together sooner. Don't know what you're talking about. I found some records from 10 years ago. A death, sudden, in the middle of a town. Young woman in the prime of her life. Nobody knew until it was too late. A void out. Her husband, who was a member of Bridges, had dooms. He tried, but he couldn't get to her in time. The whole town was wiped off the map, leaving nothing but a big crater and him. Because he was a repatriate. People wanted answers. Did the man hide his wife's body on purpose? The only survivor was the only suspect. He was easy to blame, and people did. And pretty soon, they were blaming Bridges too. The man felt responsible, so he left. And his wife, who died, her name was Lucy. She'd been pregnant, poor woman. They were going to name their son Lou. Didn't happen. But it did. President Strand told me. She talked about you all the time. He didn't have to cut all ties and walk away, she said. You wanna shut the fuck up? Calm down, Sam. Take a seat. I told you before about my body. 70% harvested from cadavers. Do you want to know the real reason why? Because the story you've heard is one I made up. The truth is, I'm Frankenstein's monster. Artificial, grown from pluripotent stem cells. And when that vital spark didn't manifest in all my organs, they replaced the defective ones with those of the dead. I never had a birthday. I'm a soulless meat puppet. No ka, a dead man. People born the traditional way have beaches. You have one. BB too. But I have no such connections. No mother, no afterlife, no beach. You see now why I'm so obsessed with it all? Why I joined Bridges? The battlefield. Now that was an awful beach. But strangely, I didn't hate it, because I knew you were coming for me. I've never felt that before. Connected to someone, anyone. You didn't have to cut all ties and walk away. The president was right about that much. Wasn't anything to walk away from. It's not like I was ever welcome there. Come on, even I was welcome. Oh, that. You were holding it. It's an old dog tag, US issue. Wasn't easy prying it out of your hand. Clifford Unger, as you can see. I looked him up in our database. Found a match. He was US Army Special Forces. Fought in Kosovo, Iraq, Afghanistan. That's him. Well, that's all I've managed to dig up so far. You must be caked in chiral matter from the battlefield. Time for a shower, I'd say. Oh, I won't be joining you this time. Még jó. Die Hardman issue is no longer a concern. I've seen to it that our conversations won't be recorded.
Cseréljünk egy vérmentes ruhára. Építmény egy gyűjtő közelében elkezdett leomlani létre a levél kézése áron hírt táj kimenekítés. Oda, abba bele? Hát, hogyha beadja a játék... Úgy. Sam, do you copy? As you might have suspected, time here stopped while you two were on that battlefield. If my thinking is correct, the dimension to which you traveled is a kind of beach. Yes, Hackman. To explain a little, our bodies, our ha, all occupy the same world, but our souls, our ka, have beaches all their own. These beaches are given form inside our brains by our beliefs, religion, philosophy, and so forth. As a result, a beach can be anything, and those anythings form a multiverse. However, if many people die at once, their beaches can become entangled, creating a strand field. Partmező. This phenomenon is exacerbated in wartime by omnipresent feelings of resentment and despair. Beaches are more easily and frequently entangled. On such a beach, exits vanish and experiences cycle endlessly. Picture it like a record player. The needle skips, playing the same phrase again and again. They're fighting a battle that has no beginning or end. Round and round it goes. Now, the battlefield you visited was in Eastern Europe in World War II. Which is strange, given that the man you encountered, Clifford Unger, played no part in that conflict. I can't explain it, but if you can connect me to the chiral network, who knows what we might discover. EX grenade number 0. Still there, Sam? If so, I have a request. When you're ready, head upstairs to the delivery terminal. Jól van. Írt egy új rendelés szemnek Hegyi Gócvárosban. Akkor visszakerültünk Hegyi Gócvárosba. A fene se tudja, hogy az autónk megvan-e. Feltételezem, hogy nincs. Nézzük, hogy állunk sörszinttel. Kell a sör. Jól van. Föl vagyunk töltve, ki vagyunk pihenve, mehetünk fel. No, levelek. Levelek. Egymás szó, vigyázzon az elvakítással. Hiszem, remélem menjünk magához egy blablabla elvakítással. Használja a térképet. Oké. A hegymászó. Fiunk született. És van-e szervókesztyűje? Igen, van már szervókesztyűm, köszönöm szépen. Kimenekítés, kérés, Deadman's utca. Bocsánat a zavarásért, szem tudom bizonyára elfoglalt. Érdeklődnék, hogy elhozná-e nekem Deadman néhány dolgát. Emlékszik a kunyhóra, ahová találkozót szervezte, ugye? Hát a kunyhót azt elsöpörte a Supercell, a Deadman téli kabátja és bakancsa valahol a közelben kell, hogy legyen. El tudna menni értük és elhoznám nekem Hegyi Gócvárosba? Standard kiadású bridge felszerelés, de egyedi méretre készült. Felveheti a rendelést a szállítási terminálon a Hegyi Gócvárosba. Nagyszerű lenne, ha tudna ebben segíteni. Tehát a halott húspacáknak még szedjük össze a szanaszét hagyott ruhájait is. Hát miért ne? Amúgy. Mehetünk.
kint van baba. Can I help you? Holy shit. John, is that you? What are you doing here? My wife's checked in. I don't want a repeat of last year. I'm so sorry. I didn't know you were there. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. És nincs nálam semmilyen cucc? Se kesztyű, se semmi. Why? Ott van fönt az autóm. Ott viszont van pihenőház, úgyhogy ott elméletileg tudok magamnak gyártani mindent. Na de viszont egy fegyvert készítünk, biztos, ami biztos. Sam, the west side of that region is covered by a massive tar belt. Melyiknek? Beyond it is Edge Knot City, the last bastion of civilization you'll find that far out. It's your final destination. Once you use the qubit to connect it, the chiral network will span the entire continent. The rebirth of America is so close. And remember, that's where Amelie is being held captive. We need you to bring her home safely. But before you cross the tar belt, there's one more knot we need you to tie. Hartman will help you get it done. Sam, I'd like for you to bring me a few things. First, the dog tags you took from that soldier. Tuck them away in a pocket so you don't misplace them. Second, Mama's corpse. Her body shows no signs of necrosis, and I, for one, would like very much to know the reason why. Closer study may yield information that could prove instrumental in helping us to overcome the Death Stranding. Suffice it to say, 1 minute remaining. I don't have much time. See to your preparations. I'll be waiting. You'll find an official order on the terminal. Jól van. Hát akkor mamát is kell cipelnünk. Hibátlan. Na, felszerelés gyártása. Először is kérek szépen képkarabé. Azt mondja, hogy van nálam 3. Magánszekrény. És tényleg van. Terepjáró, igen, igen. Na, azt mondja, hogy terepjáróváz. Vegyük fel. Ezt szeretném vinni a hátamon. Ezt szeretném felvenni. Ezt a kettőt kérem szépen a csizmacsatjára. Bollabetűk 2-es szint. Kérem szépen a hátamra. Gépkarabé, szerszámtároló. Mászó végpont itt maradhat, HKK-t viszünk. Hátamon. 1, 2, 3, 4. Szerszámtáska. 1, 2-t viszünk még a hátunkon. Jó. Rakjunk rendet. Jól van. Nézzük a rendelések. Robotok. $18, 85.
Na, vigyétek a legnehezebbeket. 1, 2, csak 2 robot volt. Téli gócváros. Egy gócvárostól északra. Húsgyi! Vállalj rendeléseket, standard rendelések. Kerámia. Nem viszünk kerámiát. Fényképek a halálhullám kezdetéről. Püritiszta, kétbesítés, holtak feltámadását ábrázoló festmények, kétbesítés, vadonatúj, kripto, bla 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 bla. És akkor hol van az a rendelés? Szemrendelései? Aha, itt van. Téli ruházat. Kimentés téli ruházat. Tetem kétbesítése Hartman laborjába. Azt mondja, hogy visszaszerezzük Deadmannek az alsógatyáját, és utána elvisszük mamát Hartmanhez. Ja, meg visszaszerezzük az autómat. Az fontos. Ahhoz ragaszkodom. Jó van, nálam van minden, mehetünk. Order assigned. Beginning scan. Have a pleasant journey. Have a pleasant journey. Száraz időért imádkoztál a napistenhez. Weapons restrictions lifted. Onnan föntről meg kéne próbálni építeni egy jóképű kötélpályát. Nézzük, oda föl tudok-e mászni majd. Mi történik? Itt mi történik? Eyes open, dumbass. Na, ide nem tudok. Na de jó. Get it together.
Jó, oda nem megyünk föl. Akkor fölmegyünk amoda. It's okay. It's alright. Föl kell rázni szegényt. Jó, föl lett rázva. Nézzük csak, hogy innen rálátok-e valamire. Egy hidat azt látok, de... Ha, ott biztos, hogy van egy, úgyhogy akkor amoda kell, hogy legyen a másik. Kell mennünk a másik oromra. Egyet látok, biztos. Nézzük csak, HKK, egyes szint. Hát ez miért egyes szint? Ebben nem tudok olyat építeni, amit akarok. Ó, drága. Nem jó HKK-t hoztam el. Rettentően ügyes vagyok, na majd visszafelé. Megvan az autóm. Hát és ott van egy memória chip is. Ott van lent az utc. Jó, de jó, hogy van zene. Na, azt mondja, hogy újrahasznosítás. HKK. Hasznosítsad újra. Delivering cargo. Thank
És kell nekem HKK 2 szint. 2. Megerősít. Igen. Szeretném a hátamon. Nagyon jó. Meg vinném a királykristályt, úgy mindet. Köszi. Más nagyon itt nincs is. Jó, ennyi. Átmegyünk az épülethez, megkeressük a memóriacsipet. There we go. Jó, és valahová kéne építeni egy jóképű kötélpályát. Mondjuk az a csúcsot nekem az szimpatikus. Csak nem biztos, hogy rálátok bármelyikre is. Nem is látok rá egyikre se. Nem. De mi az Isten csinált? Meredek emelkedő észlelve. Már az is baj. És most amúgy meg innen miért nem látok rá? Amar. Honnan láttam rá? Onnan oldalról? Na, szem. Mi volt ez a kis törtyi? Pedig szerintem innen néztem az előbb is.
Hova kéne rakni úgy, hogy máshol is jó legyen. Oda egész föl. Hol vagyok amúgy térképileg? Rakunk egyet ide, aztán majd használjuk valahogy. Can't this thing work any faster? Construction complete. Az autóban csak van fűtés. Túloldalon van. Hogy nyaljalak meg, Deadman? Állj már meg, szem. Ó, de szerencsétlen. Az igen. Jóval megvan. Hol hagytam az autót? Ó, faszom.
Átmegyünk szembe. Ott volt egy... Szembe volt egy másik. Azt mondja, hogy ha innen látom azt a vendégházat, akkor szerintem oda fogok tudni építeni kötélpályát, és onnan pedig rá kéne, hogy lássak egy másik kötélpályára. Uha! Jó lesz ez, jó lesz ez. Csak Deadmannek a gatyája. Hol van? Aha, hogy itt már nincs királis hálózat. Lerakjuk a gépjárműbe. És valahol itt kéne fölmenni. Ez biztos, hogy vicces lesz itt felmenni, de hát... De az kurva kemény. Kicsit megpihenünk, aztán megyünk tovább. Itt nincs. Akkor hol van? Még arrébb. Aha. Ott van. Ott a kurva. Ilyen rohadt messzire volt. Bőven kívül lesz a 200-300 méteren. Persze, hogy itt még PV-k is vannak. Azt láttam én biztos.
Szerintem nem. ...355 méter, az rohadt sok. Jó, menjünk vissza az autónkhoz. És hogyha ide rakok már kötélpályát, mert hogy van még nálam kötélpálya, vagy AKK. Innen látom? Nem is lát. Miért nem látom? Kuba életbe. Egyébként szerintem én nem azt a pihenőházat láttam.